Sziasztok! Sziasztok! Hát meglepetés, itt van velem Andi, ASMR. Egy közös videóval jelentkezünk, aminek a címe 5 trigger és 5 kérdés. Igen, Andi csatornáján is megtaláljátok azt, amikor én tettem fel neki a kérdéseket, és én triggereltem, hogy találja ki. Úgyhogy nagyon izgatott vagyok, de örülök, hogy végre tudunk közösen videózni, úgyhogy kellemes időtöltést és lazulás. Kellemes relaxáció. Igen, kellemes pihenés. Igen, és akkor hoztam neked, Csabi, 5 triggert, amit meg kell próbálni kitalálni. Szerintem könnyű triggerek lesznek. Én egy picit nehezebbeket szedtem össze, de ha érdekel, akkor nézzétek meg Andi videóját is, nagyon csukom be a szememet. Itt van az a gyors, ebben vannak a triggerek, és akkor már is kihúzom az első triggert. Nektek megmutatom. Úristen, kezdek félni. Na, mire emlékeztetezték? Csak érzetre. Tudod milyen, mint ez a régies ilyen pénztárca. Várjál, akkor megfordítom, és inkább a másik felét. Ilyen lókefére is amúgy emlékeztet. A lord. És Csinálok vele még valamit, jó? Ja, tudok vele ilyet csinálni. Isten. Akkor elárulom, hogy a tisztálkodáshoz Aha. használják az emberek. Tehát mindenképpen a vízzel érintkezik. Akkor viszont tudom, ezzel a fürdőszivacs. Igen, 2 hetet. Úristen. És volt 2 felülete volt neki. Egy ilyen keményebb, meg egy Ez puhább. nagyon jó. Tudjátok, kicsit olyan, ahol tényleg, mint hogyha ilyen lókefele, vagy ez a ilyen fés, ez a kemény fés, tudjátok. Igen, mondjuk, hogy oda szokom a szemem. Igen, ezért próbáltam így. Megfogadtad? Nyugodtan. Igen. Ez nagyon menő. Mindig is eszedted. Igen. Kis lukacsos. Ide rózsaszínt hozok. Ez nagyon jó. Menjen. Na jó. Akkor jön a második trigger. Csabinak. Nehéz amúgy kitalálni. Nehéz, csak nagyon a sok szemmel. mindenre gondol az ember egyébként, sok asszociáció van, meg minden. A nézők már látják. Hú, már most van tippem. Mondhatom. Aha. Még trigger egy kicsit olyan jó. Okay. Ez parafa. Igen. Folytasd csak. Egy óráig is elhallgat. Élőben megpróbálok ASMR hatást kiváltani. Nagyon menő. Csabinál. Imádom a parafának a hangját. Élőben másabb, mint Intenzívebb. felvételről? Intenzívebb egyébként. De nagyon jó. Most adj ebbe a fülembe is egy kicsit. Oké. De jó. Nagyon menő. Hát akkor Meg a parafának van egy olyan jellegzetes hang, tényleg az a hidegrázós élmény a parafának a én is imádom egyébként. Na, akkor most jön a harmadik. Ma nehezedünk egy picit, de azért remélhetőleg. Milyen cuki, hogy felépítetted így a sorrendet. Igen. Amúgy én is. Ez is rózsaszín egyébként, ahogy látni fogja a Csabi. Megmutatom a nézőknek. Úristen. Nem a jellemző fele, Jó. de mindjárt triggerelek azzal is, ami... De ez is nagyon jó, ez az ilyen kemény trigger. Úristen. Hú, de jó. Szerintem ez egy ilyen kefe vagy fésű. Nem? Igen. Na. Kitaláltad. Szívecskés. Nagybetesű. Igen. Fésülhet meg őket picit. Oké. És vizualitás. Hihetetlen, de élőben is kiváltja az ASMR élményt egyébként. Igen. De nagyon abszolút. Nagyon jó. Nekem is a kedvencém a vizuális triggerek, úgyhogy remélem nektek is. Na ez. Igen, még ez lett volna, hogyha nem találod ki, mert akkor a hal... De mondjuk ez elég jellemző, hogy egy ilyet, ez egy kicsit jellemző, de nagyon jó. Egy kis szívecske. De szívecskét. Meg ezt a ezen a gyerekekre emlékeztet. Kislányfésű. Mind hercegnes fésű. Kislányfésű. Na, Na, akkor
Jön egy következő. Húha. Na nézzük. Nézzétek meg előbb ti, hogy mi ez. És akkor elkezdtek vele egy picit finoman triggerelni. Jövök közelem. Azt a... Úristen, de érdekes. És mondod az, hogy könnyeket választottál. Igyekeztem. Ez nagyon érdekes. Na, akkor vajon mindjárt még. Tudod, mire hasonlít? Mire? Nem tudom, ilyen valami papírhangra. Vagy fú, de érdekes. Nem papír. Várjál, mert tudok vele még valamit csinálni, és akkor hát, ha... Tudod, hogy ilyen kis sárkányrepülőre hasonlít. Egyértelmű lesz. Csak nem jól kezdtem el. Mindegy. Mondanám, hogy esernyő, de azt nem férje be a tatyóba. Most mire hasonlít? Úristen. Milyen anyag lehet? Hát, nem tudom, ez nagyon nehéz. Akkor rávezetek, kézre húzom. Na, jó, akkor ez vár. Akkor egy gumikesztyű. Igen. Nem tudtam megfogalmazni, de hogy triggereltél rajta az előtt? Igen, csak annyit csináltam, hogy ide lógattam, és így... Teljesen olyan, mint Úristen. Nagyon sejmes hang, ugye? Ez amúgy nagyon nehéz volt, akár még valami ruhaanyagra, mondjuk végül is ez is az. Igen, anyaghang. Ja, anyaghang, nagyon Végül szeretem a is. textilnek. Akkor ez már picit nehezebb volt. Ez már nehezebb volt, és akkor... Az 5. trigger következik. 5. És akkor megmutatom a nézőknek. Akkor látják. És akkor először. Ez biztos, hogy üveghang. Milyen jó füled van. Ez egy üveg. De vajon Tippeltel nyottál, te fogok segíteni még. tippelhetek akkor? Hú, már van is tippelt. Parfüm. Nem, várjál. Egy picit kopogtatom máshogy. Ez a másik felülete akkor, ugye? Igen, várjál egy picit. Teljesen, mint a parfümöt bontanál, vagy csavarnád Milyen le. hang, amit? Valami flakonnak a kupakhang. Kupakhang. Aha. Hát igen, ezt így lehet, hogy nem fogod kitalálni. Várj, nem baj, próbálkozom. Tehát üvegből van, és van neki kupakja, és... Valami krém. Az előbb volt valami hang. Az mi volt? Azt csináld még egyszer. Akkor mi van a kupakján, ha ilyen hangot tud kiadni? Ti is kaptok. De mi van? Várjál, valahogy vezess rá. Arcra használjuk, és folyékony dolgok vannak benne. Tehát csak a típusát kell kitalálni, nem krém, hanem... Maszk, vagy... Hát mik ezek, ami így hidratál nagyon, és a rutinokban benne vannak? Hát, mert nem krém, úristen. Ez a szérum, nem? Szérum. Szérum, na az. Szérumos üveg. Az, ilyen nem nekem is van. Aha, Ez az ilyen fecskendő, vagy hogy hívják ezt? Igen, pipetta. Pipetta az. Igen, elézlapos, elhoztam a hiadót. Ez nagyon jó hangja van ennek. Ha ezt használod, akkor ugye? Igen. Élőben jó volt? Nagyon jó volt. Hadd nézd. Na, akkor élőben ennyivel másabb egy trigger, ezek szerint. Teljesen más. Tiszta hívonosan. Csinált lehet egy kicsit így össze. Nem baj. Szöszölődött valahogy így, ebben volt a... És ezt csináltad, ugye? Igen, meg nyomkodtam a tetejét. Ez nagyon jó, ezt ugye én úgy szoktam, Igen. hogy ide a két szemem alá szoktam, meg a homlokomra is, és amúgy nagyon jó hatása van is. Én is használom. És képzétek el, hogy gyorsan elmondom, hogy most ugye néha már a sminkelést ugye elkezdtem, és nekem az mindenki a sminkhez mindig ugye szoktam egy arckrémet, meg ezt a pipettával tenni, és az első alkalom után nekem tudni kell, hogy nagyon száraz bőröm van, és az első alkalom után már utána soha többé nem lett olyan száraz. Most is nagyon szép, és egyébként én is nagyon száraz bőrű vagyok, és nagyon feltöltő. Nagyon, de az első alkalom után, tehát elég volt egyet használni, és utána már csak azért jó, mert amúgy nyilván frissít, meg hidratál, de nagyon-nagyon jó. Nedvességgel feltölt. Tudod, hogy mi jó még öltözők, ami ugyanígy hidratál, a C-vitamin szérum. Igen, nagyon jó. Az is meg ugye egyébként a szárazság, nekem például, hogyha hajat mosok mindig, akkor ugye én magákkába szoktam, akkor utána sok víz éri a bőrömet, és nagyon árnyalni szokott. De ezután a szérum után, amióta használom, már egyáltalán nem úgy, hogy ti is szerezzétek be. Szerezzétek be. Na és akkor, most jön az izgalmasabb. Ez is nagyon jó volt. És akkor hoztam
írtam 5 kérdést a Csabinak, én itt majdnem becsuktam a szemem. Egyébként megértem. Annyit lejjel menni. Nézzétek meg az ő videóját is, nagyon jó. Igen, 2 videót csináltunk. És nagyon jó kérdéseket tettem fel, ugye? Igen, nagyon, tényleg nagyon. Remélem, hogy az enyémek is tetszenek majd. De nem nézek oda. Az első kérdés. Ha nem számítana a pénz, hová utaznál el, és mennyi időt töltenél ott? Ha egyáltalán nem számítana a pénz. Semmit, tehát, hogyha mehetnék bárhova. Igen. Akkor mi volna az a hely, ahol sok időt szeretnél eltölteni? És csak egyet választhatok. Hát választhatsz 2. Te is választhatod. Na, tudjátok, nekem nagy vágyam volt Törökország, amit megkaptam szerencsére, tehát el tudtam jutni. Úgyhogy most ezt kicsit félreteszem, mert nagyon szép volt. De nekem a legnagyobb vágyam Spanyolországon kívül Mexikó. Ugye tudjátok, Gabriela Spanik, a kedvenc mexikói színésznőm, rengeteg van egyébként, és Acapulcóba elmennék, Mexikóvárosba, nagyon sok mexikói várost így megnéznék, ha már nem számítana a pénz. Nem. És hogy mennyi időre? Hát amúgy akár egy hónapra is simán kimennék, illetve még szerintem, ahova még elmennék, New York. De inkább Mexikó. Hát kívánom szépen, hogy ez a vágyat teljesüljön az életed folyamán. Nagyon jó kérdés volt egyébként. Valami ez jött először. Egyébként így New Yorkba szerintem inkább kevesebb időt töltenék, de Mexikót felfedezném egy hónap alatt. Hát ott volna mit szerintem. Az biztos találkozik az összes mexikói sztárral. A második kérdés. Második. Második. Mi az az egy dolog, amit eltüntetnél a világból, és miért? Hogy tudsz ilyen jó kérdéseket kitalálni? A lelkedre gondoltam, amikor elhangolottam. Egy dolog, ez tárgy. Nem, és nem kézzelfogható dolog. Ja, hogy egy dolog, amit eltüntetnék. Ami nem kézzelfogható dolog, tehát az lehet az bármi. Egy kicsit gondolkozok rá. Nyugodtan gondolkozzál. Tehát érzés is lehet? Vagy? Bármi, igen. Emberi tulajdonság is lehet. Úristen. Igen. Hát tudjátok, én egy jobb világot álmodok, tehát mindenfajta, hogy egy szóval megfogalmazzam, mindenfajta előítéletet tüntetnék talán el. Tehát, hogy igazából már mindenkiben benne van, talán nagyon kevés az ember, talán milyen kivételek vagyunk, akik nem ítélnek el nagyon senkit. De tudjátok, ha megy egy ember az utcán, és már is van egy benyomás, egy rossz benyomás sajnos róla, és ezt eltüntetném, ezt a borzalmas előítéletet és utálatot, ami ezzel jön, mert ez csak szennyezi valahogy a világot. Abszolút. Tehát akkor az előítélet volna az. Igen, az előítélet. Ezt eltüntetném mindenképpen. De jó, hát szebb világunk is volna, az egész biztos. De hát nem tudom, lehet soha nem fogjuk elérni. De talán majd egyszer. nekünk ez a célom. Igen, ezért vagyunk itt. Igen. És olyan jó, hogy az ISMR-ba talán sikerült talán olyan közösséget fognunk nagy részt, akik itt vantok, Andival is, meg velem is, akik tényleg ez a kedvesség, meg ez a pozitivitás itt van, és akik talán jobbak, mint ez rosszabb szó, hogy jobbak, mint az átlag, de talán jobban megértik a másikat. Igen, empatikusabbak vagyunk. Hát ez egy nagyon prózai kérdés lesz a harmadik kérdés. Mi a 2 kedvenc ételed? Hú, de sokszor elmondtam Ez amúgy. engem érdekel egyébként. De egyébként mindig más. Ha mondjuk így 2 most mondhatnál, akkor mi volna? De az igazság, hogy én rajongója vagyok a ketchupnak, tehát a paradicsomos dolgoknak, és amit tényleg bármikor tudnék enni, okay. az a bolonyai spagetti, most egyébként lazanya van, de az is kicsit hasonló. Igen. A másik kedvenc ételem bármit lehet, tehát hogy bármit. Az mindenképp egy édes étel lenne. De nehéz kedvenc édes étel. Hát a baklava. Most a baklava. Most, hogy megismerkedtél. De a baklava az mennyei, tudjátok, ez, te tudod, mi az a baklava? Én nem tudom, miből. Egy rétes lap, amiben pisztáciát tesznek, és leöntik egy nagyon édes sziruppal, és nagyon finom. Tehát, hogy tényleg, és az a túl, hogy nem ízlel annyira, és nem is laktat, de mégis olyan nagyon kellemes. Tehát bármennyit megelt az ember belőle. Jaj, de jó. Ha tudtok jó baklavázóst, akkor írjátok meg, mert elmegyek. A 4. kérdés következik. A kedvencem. A 4. Ha egy jó tündér eléd állna, és kaphatnál egy szuperképességet, mi lenne az? Ez egy nagyon jó kérdés. Egy szuperképesség. Igen, tehát, hogy
tényleg minden varázserőben, tehát hogy teljesen mindegy, nincsenek korlátok. Úgy gondolnád, hogy itt egy jó tündér, megmondod, hogy te ezt szeretnéd, ezt a szupererőt, és odaadja neked, és ugye azt utána te használni tudnád. Bár örökké. Örökké, igen. Mi lenne az? Sokat gondolkoztam, hogy egyből tudnám számomra az időutazás. Amit ugye beszéltünk is a te videót kapcsán, és hogy én nem a jövőben meg nem, hanem az életemnek azokba a szakaszaiba mennék vissza, akárcsak kívülállóként, szellemként, vagy nem tudom, hogy végig lássam, és olyan jó lenne, hogyha fel lenne véve az életünk egy kamerára, vagy sorozatra, mert olyan gyönyörű pillanatok is vannak benne, és egyszerűen, ha csak rájuk gondolok, már boldog leszek, de néha úgy visszamennék egy ilyen pillanatban, én ugye? például 2020-ba simán visszamennék, az életem legszebb éve volt, amikor családilag is végekbe voltunk, illetve tényleg, meg a gyerekkor, amit mondtam is, az a felhőtlen boldogság. Igen. És akik most gyerekek, még 12-13, még tudom, hogy vannak olyanok, élvezzétek ki minden másodpercét. Bizonyán. De hamar vége van. Kíváncsi lennék csak, hogy neked mi lenne a szuperképesség. Gyógyítás. Tehát a gyógyítóerő. Hogy ne legyen szenvedés. Igen, egyszerűen. Ugye én sajnos a betegségem miatt megtapasztaltam, hogy mennyire nehéz helyzetbe juthat az ember. De a lelki gyógyítást, tehát lelki problémákat is kéne. Hát igen, ez egy ilyen összefoglaló név volna, tehát hogyha kérhetnék. Mint fizikai, mint lelki. Igen, tehát hogy mondjuk, ahogy az időjában is benne van. Ez nagyon cuki. Igen. Az 5., vagyis az utolsó kérdés következik Csabihoz. Ha bárkit választhatnál a Földön, a valaha élt emberek közül, akivel leülhetnél beszélgetni egy órára, egy tejára, lehet az ismerős, rokon, zenész, író, miniszter, bárki, ki volna az? Választok többet. Nyugodtan gondolkozz, és lehet többet is. Tehát, hogy egy órára beszélni. Egy órára, egy tejára, és ugye ez lehet olyan, aki már nem él. Igen. Hogy még lehetőséged volna egy órát beszélni valakivel. Most kirászott a hideg egyébként. De a DD-mmel mindenképpen leülnék. De akár egy percre is, ha itt lenne, mert nagyon szívesen beszélgetnék. Őt nagyon szeretnék vele beszélgetni. Most mondanám, hogy Timothée, a Szigetet színész, tehát azért nem benne olyan, hogy Max Tolmácsa. Tehát most ebből kihagyom. Nincsenek nyelvi akadályok, igen. Tehát, hogy bárkivel beszélhet. Nincs. Zenész, író, történelmi személy, bárki. Akkor Timothée, de mindenképpen beszélgetnék. És a harmadik, mert vártak egy harmadikat is, Csepregi Éva, a Neoton miatt, tehát rengeteg kérdésem lenne, rengeteg dolog. Én nagyon szeretem a dalok eredetét kutatni. Nem tudom, tudjátok, hogy én nagyon szeretem a dalnak minden pillanatát, talán neked is mondtam, hogy magát a dalszövegbe belemélyedni. És így kikutatnánk így közösen Évával a kis Neoton stílusokat, vagy nem tudom, hogy miért keletkezett. Sokszor hogyan születik meg egy dal, mondjuk, hogy miért arról szól, amiről szól. Igen, te is ilyen muzikális lélet vagy abszolút. Te kivel ülnél le? Húha, ez egy olyan nagy kérdés, mert ugye, hogyha lehetőség volna régen élt személyekkel, akkor szerintem, most egy nagyon furát fogok mondani, én Johann Sebastian Bachval is nagyon szívesen leülnék egy órára tejázni. Teljesen más hangulatba kerülnék. Meséljen az életéről, meséljen a műveiről, meséljen arról, hogy hogy élt meg, hogyan születtek ezek a remek művek, és hogy ő hogyan élte meg az életét például. Isten, ez nagyon érdekes. Vagy Teréz anya. Például. Ilyen régiesebb. Igen, én egy kicsi, igen, hogyha van lehetőség arra, hogy ugye régen élt személy. Igen, ő is, de például Radnótival is nagyon szívesen leülnék. Nagyon jókat választottál. Hogyha már itt tartok, akkor meg Vörösmarty Mihályal is, mert egyik kedvenc költő. Igen. De egyébként olyan érdekes, csak így gyorsan, hogy amikor az ember leül egy olyan személlyel, akik mondjuk régebben éltek, akkor utána olyan teljesen más hangulatba is kerül. Tehát átszellemül abba a világba, vagy nem tudom. Tehát én Dédimmel ezért imádtam beszélgetni, mert hogy mesélte akár a háborús emlékeit, vagy bárkit, bármit, hogy egyszerűen én ezért imádtam. Tehát ahogy mesélni a stílus maga, hogyan mondja, úgyhogy nagyon jól mondtál te is. Istenem. És köszönöm a kérdéseket. Én is nagyon szívesen itt hagyom, csak majd ráírom, hogy Csabinak, de akkor ünnepélyesen átadom. Köszönöm szépen, és akkor te is kapsz egy ülést. Jaj, bocsánat, nem szúrtalak meg. Nem, de köszönöm, hogy elfogadtad akkor. Csatom van. Ne haragudj. Semmi baj a meghívást. És reméljük, hogy tetszett nektek, és akkor itt is elmondanánk, amit
elmondtál te is, hogyha gondoljátok, írjátok meg, hogy látnátok-e fodrászos videót, sminkes videót, hogy te sminkelsz ki engem, meg majd én Andit. Írjátok meg, hogy legyen majd még közös videó. Igen. És köszönjük, hogy itt voltatok, Köszönjük. és megnéztétek, és legyen szép napotok. Legyen szép napotok. Éjszakátok.